Áldottam Istenünk örökkel fogva most és mindenkor is örökkön örökké. Amen. Szent Isten, szent erő, szent hatatlan, irgalmazz nekünk. Szent Isten, szent erő, szent hatatlan, irgalmazz nekünk. Szent Isten, szent erő, szent hatatlan, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Szent háromság könyörülj rajtunk, Urunk, tisztíts meg bűneinktől, uralkodó, bocsáss meg vétkezéseinket, szent tekints és gyógyíts meg betegségeinket a te nevedért. Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket ad meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz.
királynak az 1956-os forradalom és szabadságharcának hőseinek lelkét, a világosság kellemés felütülés helyét, onnan számítva a fájdalom, a gúrás és sóhaj, mint jóságos és ember szerető Isten, bocsásd meg összes bűneiket, melyeket szóval tettel vagy gondolattal elkövettek, mert nincsen bárki él és ne védkezzé. Te vagy egyedül bűn nélkül a te igazságod, örök igazság, és a te ígéd valóság, mert te vagy Krisztus Istenünk elhunyt szolgáidnak, az 1956-os forradalom és szabadságharc elhunyt hőseinek föltámadása élete és nyugalma, s téged dicsőítő kezdet nélküli atyáddal, legszentebb jóságos és elevenítő lelkeddel együtt, most és mindenkor, és örökkön örökké. Még valami gyermekként megértek mindazokból az eseményekből,
annak a következményeiből, amik akkor történtek. Fiatalabbak, akik már elmondani mondhatják. Mondhatják nyugodt lélekkel, hogy nagy dolog, hogy Isten odaállt mi mellénk. Mert nagy és erős hatalmát ellenünkre. Le lehet az igazságot győzni. Bizonyan nem. Eltiporni az igazságnak a szószólóját, a képviselőjét, minden további nélkül el lehet. Akár láztalppal, akár okolt vádakkal, vérbírók által, vagy bármi más úton, sok mindent ki lehet találni, meg lehet valósítani, és el lehet jutni odáig, hogy a végén már az igaz ember fogja mondani, hogy hát betelt a pohár. Betelt a pohár, és ennek véget kell vetni. Mindaz, ami történt 1956-ban, az egyrésztről a maga értékeivel, eredményeivel eredményezte azt is, hogy majd egy későbbi október 23-án, 1989-ben ki lehessen mondani Magyarországon, ki lehessen kiáltani a köztársaságot. Viszont egyúttal ott van azért egy figyelmeztető mutatói is, hogy ha más idők járnak is, azért onnantól errefelé lapozva is találunk még mindig olyan eseménysort, ami ugye az 50. évfordulónak a gyalázatát jelenti nagyjából és majdnem egészében, amely bizony igazságszolgáltatásért kiáll. De milyen fajta igazságszolgáltatásért? Mert lehetne azt mondani, hogy az a nemzedék, amelyet azért nagyon nehéz volt megtörni, hiszen ők azért abban nőttek fel, és úgy nevelték őket, hogy egyrésztről hitben járották, hitben nevelték őket, másrésztről a családnak és a nagyobb családnak, a településnek és a hazának a szeretete is alapvető volt számukra, ahol az összefogásnak ereje, megtapasztalt ereje volt, ha még ott is meg lehetett némelyeket törni. És nem csak nyílt ellenállás, hanem képességgel valami fajta ügyes elkerülése a bajoknak is sok esetben szükséges volt ahhoz, hogy legalább a túlélés meglegyen némelyek számára. Mások pedig választották azt az utat, hogyha az életembe kerül is bármi áldozatot is kelljen hoznom, akkor is ki fogom nyilvánítani az igazságot. Mert néha áldozatot kell hozni azért, hogy később legyen mire tekinteni, áldozatot kell hozni azért, hogy később majd ennek nyomán előre tudjanak lépni, akik azt mondják, hogy ha ez ennyire fontos volt valakinek, akkor nyilván nem csak nekik, hanem nekünk is az. Nagyon fontos, hogy amikor az igaz ember síkra száll azért a területért, amelytől meg akarják fosztani, mert megkulcolják, mert más útra akarják kényszeríteni, akkor ezt nem azonos eszközökkel teszi meg, mint amelyeket ellene támadnak. És ez még akkor is igaz, hogyha ott és akkor védve a saját családját, hazáját, azok az emberek tulajdonképpen mégiscsak fegyvert is fogtak hazájuknak, családjuknak a védelmében, védekezés képében. Hanem az üveszköztárunkban más volt. Ott volt benne az a fajta hit és az a fajta reménység, amellyel tudták, hogy azért az igazi ítélet nem ember kezében van, hanem odafönt az igaz bírónál. Így tehát nekünk ezen a mai napon is, akkor is, hogyha látjuk úgy a gonosznak, mint a Szentnek a munkáját, és tudjuk kettő közül melyik a hatalmasabb, melyik az ő győzedelmes. Nekünk le kell tennünk a garast az igaz Isten ügye mellett, azon belül tisztelettel kell adóznunk a mi elhúlt szeretteink, vagy éppenséggel számunkra ismeretlen emberek előtt is. És oda helyezni mindenben az igaz ítéletet annak a kezébe, aki ítélni fog majd egyszer eleveneket és holtakat. Övé a dicsőség, övé a hatalom most itt, a földi Magyarországon és a világ bármely országában, és odafönt is. Benne higgyünk, benne reménykedjünk, az ő szeretete által ünnepeljünk. Amen.
Tisztelt ünneplők, tisztelt emlékezők! Hajdúdorog város önkormányzata nevében szeretettel és megbecsüléssel köszöntöm Önöket az 1956-os forradalom és szabadságharc emlékére rendezett városi ünnepségen. Engedjék meg, hogy mindnyájunk nevében nagy tisztelettel köszöntsem dr. Tiba István urat, a Hajdú-Bihar megyei 6-os számú országgyűlési egyéni választókerület képviselőjét, az ünnepi rendezvény szónokát. Horváth Zoltán urat, Hajdú-Dorog görögkatolikus hitéhez legkülségesebb város polgármesterét. Köszöntöm nagy tisztelettel Kotrics Attila urat, Kármánháza polgármesterét. Településünk önkormányzati képviselőit, a Hajdú-Bihar megyei kormányhivatal Hajdú-Böszörményi járási hivatalának vezetőjét, dr. Ficsor László urat, Hajdú-Dorog városi jegyzőjét, dr. Nagy Nándor urat, valamint köszöntöm a történelmi egyházak képviselőjét, Dalany Zoltán barókus urat és Ladás Sándor lelkipásztort. Tisztelt jelenlévők! Azért vagyunk ma itt, hogy együtt ünnepeljünk és büszkén emlékezzünk a 65 évvel ezelőtt történt magyar csodára, amikor egy szabadságszerető nép nemet mondott a zsarnokságra, a külföldi megszállásra és a honi földben gyökértelen, hamis eszményekre. A jelen és a jövő formálóinak kötelességük emlékezni, tisztelni 56 forradalmára jelölt, akiket a hit vezetett, akik szabad Magyarországot akartak maguknak és utódaiknak, nekünk. Hajtsunk a fejet előttük. Ünnepünk sorunk nyitányaként kérem hallgassuk és énekeljük együtt a himnuszt. Ünnepek alkalmával az ember a többi emberrel egy magasabb létben találkozik. Kilép a hétköznapok egyszerűségéből, csendes magányából, az egyéni létezésből. Így válik az ünnep közösségi létté,
amikor az egyéni érdek fölé a másik embert, embertársainkat helyezzük, mikor az egyéni céljaink a közösség javát szolgálják. Nemzetünk nagy történelmi eseményei azért válhattak ünneppé, azért váltak az életünket meghatározó eseményé, mert a lényegük mélyén egy közösség állt. Az események résztvevőit pedig nem az egyéni érdek, hanem az igazság iránti vágy motiválta. 1956 ünnepén az élet egy emelkedett pillanatában élünk, amikor is fontos, hogy tisztán lássunk, hogy számot vessünk múltunkkal. Ezen gondolatok jegyében tisztelettel kérem fel dr. Tiba István országgyűlési képviselő urat ünnepi beszédének elmondására. Tisztelt ünneplők, kedves hajdúdorogiak! Az 1956. október 23-i szabadságharc és forradalom emléknapján dicső napokra, egy bukásában is szent forradalomra emlékezünk ma szerte az országban. Talán nincs senki, e sokat szenvedett hazában, aki ne véste volna agyába és lelkébe 1956. október 23-a történetét és az azt követő eseményeket. Elődeink megelégelték a kíméletlen diktatúrát, és a szovjet intervenciót követően sem adták fel a küzdelmet. Fegyverrel szálltak szembe a kor egyik legnagyobb hadseregével, a Vörös Hadsereggel. Tették ezt annak ellenére, hogy a nyugati világ és az Egyesült Államok a háttérben elengedte kezünket egy másik, gazdasági érdekeiket jobban érintő konfliktus számunkra kedvező megoldása okán. Hosszú éveken, évtizedeken keresztül nem a valós eseményeket tanították, ahogyan beszéltek 56-ról. Egy elferdített, azok történelmen súlykoltak belénk, nehogy megismétlődjön 1956. október 23-a szelleme. Tisztelt emlékezők, kedves fiatalok! Magyarország nagy pillanatainak az indítói mindig a fiatalok voltak. 48-ban a márciusi ifjak, az ő nyomdokaikat követve 56-ban a budapesti műegyetemisták és a hozzájuk csatlakozó fiatal korosztály. A magyar fiatalok erejét tisztelni és nem lebecsülni kell. Ma is ilyen összefogásra van szükségünk. Olyanra, amelyik nem kirekeszt és elválaszt, nem gyűlöletet szít, amelyik nem a különbségeket helyezi előtérbe, hanem az egyezést és a közösséget, a nemzetért. Ha a történelemkönyvek sorai között olvasva figyeljük az összefüggéseket, meg kell állapítani, hogy a történelem ismétli önmagát. Ma is itt van az Egyesült Államok megnyilvánulása Magyarországgal kapcsolatban. 56-ban kértük, de nem segítettek. Most nem kérjük őket, de beavatkoznának Magyarország történelmébe. Ugyanígy itt van az Európai Unió erőszakos beavatkozása Magyarország, mint szuverén állam belügyeibe, vagy az a tény, ha Egyiptom nem tud segítséget nyújtani a migráció megfékezésében, akkor megszűnhetnek az önálló, szuverén államok, köztük Magyarország is. Jelenleg Magyarország kormánya minden egyes intézkedésével a polgárait védi, hogy saját hazánkban ne kisebbségként kelljen élnünk, hanem erős közösségként adjuk tovább a történelmi eszméinket a gyermekeinknek, a fiataloknak. A lehetőség mindenki számára adott hazánkban a karrierhez, családalapításhoz, szórakozáshoz és biztos megélhetéshez, annak ellenére, hogy sokan próbálják ezt szápolni a hatalom megszerzésének érdekében. Tisztelt ünneplők! Nekünk, önöknek, a magyar népnek az a feladata, hogy abból a sok útból, amit kínálnak, kiválasszák azt, amely mögé oda kell állni. Ha hisznek a forradalom üzenetében, azt is tudniuk kell, hogy ezért csak az ész, a szeretet, az összefogás eszközeivel, a törvényes rend megtartásával lehet küzdeni. Mert a gyűlölet gyűlöletet szül. Mi itt akarunk megőrizve magyarságunkat békében, nyugalomban élni, s halni.
Az emlékezőket gyakran éri az a vád, hogy bűnös módon aktualizálnak. Már miért ne tennénk? Az ünnepek mégiscsak valamiféle közmegegyezésen alapszanak és arra szolgálnak, hogy tanuljunk belőle. Kikristályosítanak egy erényt, egy lenyűgöző pillanatot. És amióta világ a világ, az emlékezők egy kitüntetett pontokhoz mérik a jelet. Már a szerencsére a 2010 előtti kormányzás élhetetlen döntései miatt külföldre menekült fiataljaink folyamatosan térnek haza, hiszen itthon is megtalálják a megélhetésüket, el tudják tartani a családjukat, és nem késztetik menekülésre a jelenlegi kormány intézkedései. Mi emberek sokan, sokfélék vagyunk, de hitünk és elköteleződésünk mindig volt a jóra. A mai kor történelmi kihívásainak csak egy olyan nemzet tud megfelelni, mely összetartó, mely megbecsüli a történelmét, közös értékeit és szimbólumait, és nem ijed meg a világ által kikényszerített új helyzettől. Egy olyan nemzet, mely nem csupán alkalmazkodik, hanem alakítani is képes azokat a közösségeket, amelyeknek része. Kedves ünneplők! A szabadság az egyetlen dolog, amelyet csak akkor lehet megszerezni, ha másoknak is megadjuk. Ma olyan világban élünk, amelyikben az országunk elért eredményeit, vívmányait nem csak a belső ellenzék, hanem önös érdekeik miatt idegen hatalmak fizetett emberei is támadják. Azért dolgozunk mindannyian, hogy megvédjük a magyar embereket, az elért eredményeinket. Közös feladatunk, hogy megállítsuk azokat az erőket, amelyek el akarják venni a magyarságunkat, gyermekeink jövőjét. Mi itt szeretnénk élni, itt akarjuk látni, boldogulni gyermekeinket, megőrizve magyarságunkat. Kedves fiatalok! Ti, akik a történelmet még csak a tankönyvekből ismeritek, talán nem is tudjátok, minek és kinek higgyetek. 2010-től abban nőttetek fel, hogy folyamatosan fejlődik az ország, a gazdaság. Minden elérhető számotokra hazánkban is, szabadon elmondhatjátok a véleményeteket, és meg is hallgatják azt. De ne felejtsétek el megkérdezni azokat, akik éltek ezelőtt is, hogy milyen volt. Miért mentek el sokan azokban az időkben külföldre dolgozni, mennyi adót kellett fizetni, vagy mennyi volt a munkabér, mennyi volt a rezsiköltség. Ha ezt megteszitek és tájékozottok, akkor lesz összehasonlítási alapotok a mai magyar gazdasági és kulturális életről, szemben az ellenzéki árnyékvilággal és az ellenzéki trendiséggel. Ahogyan azt Vas Albert mondta, nem az a legfontosabb, hogy mit érez az ember, hanem az, hogy mit cselekszik. A cselekedetek döntik el egy nemzet sorsát, nem az érzések. Legyünk tisztában azzal, hogy a magyar egység megőrzése mindannyiunk kötelessége. Legyen az diák vagy nyugdíjas, vállalkozó vagy alkalmazott, érdeklődő vagy tisztviselő. Közös hittel, akarattal, hallgatva a józan észre, megőrizhetjük a jelenlegi demokratikus rendet és függetlenségünket. Tisztelt emlékező! Visszatérve ahhoz a gondolathoz, hogy Magyarország nagy pillanatainak az indítói mindig fiatalok voltak. Ma is ők vannak a középpontban, hiszen a fiatalok jövője, gyermekeink, unokáink jövője miatt kell harcolnunk a szuverén Magyarországért. Küzdenünk kell a Magyarországot támadó külső és belső erők ellen. Ha látják és megértik a magyarság, magyar szabadság lényegét az emberek, akkor képesek leszünk egységes közösségként tovább építeni hazánkat, akkor biztosíthatjuk minden itt élő számára a biztonságot és a jólétet. Semmi sem biztos, csak ami már megtörtént, mondják. Minden más az ismeretlen fennhatósága alá tartozik, amit nevezhetünk szerencsének, balszerencsének, végzetnek, vagy Isten kifürkészhetetlen akaratának. 1956 szelleme a mérce, azonban ma is kötelez bennünket. Rá kell ébrednünk, elsősorban valamennyien magyarok vagyunk, egy nemzet. Egy büszke nemzet, akit ezer év alatt sem tudtak megtörni. A szabadság ott kezdődik, ahol megszűnik a félelem, mondta Bibó István. Emlékezzünk 1956 fiataljaira, őseire, becsüljük meg tetteiket és védjük meg azokat az értékeket, amiért harcoltak,
életüket adták, és amit el akarnak venni most tőlünk. Isten áldja Magyarországot! Képviselő úr, napi gondolatait köszönjük. A rendezvény folytatásaként a fennállásának 30. évfordulóját ünneplő Szent Bazil görög katolikus óvoda, általános iskola, gimnázium, technikum, szakképzőiskola, készségfejlesztőiskola és kollégium diákjainak emlékműsorát láthatjuk. A műsort összeállították Kocsisné Sztányi Beáta és Gombos Imre pedagógusok. Kérem fogadják szeretettel a fiatalok múltat megidéző irodalmi összeállítását. Reményik Sándor, eredj, ha tudsz. Részlet. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágon könnyebb lesz majd a sorsot hordanod. Eredj. Szállj, mint a fecske délnek, vagy északnak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek kémleld a pontot, hol fészekre kóvágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed. A hontalanság odakünn nem keserű, mint ideben. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakünn a világban nem ácsol a lelkedből ez érző, élő fából az emlékezés új kereszteket. A lelked csillapuló viharának észrevétlen ezer új hangja támad. Süvít, sikold, s az emlékezés keresztfáira téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha nem hiszed. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de addig varjú a száraz jegenyér, én itthon maradok. Eseményéről. Országszerte megemlékezéseket tartottak az 1956-os forradalom hősei előtt tisztelekben. 1945 áprilisában véget ért a II. Világháború. Az ország romokban hevert. A magyar nép óriási erővel látott hozzá haza újjáépítéséhez. Az ország szabadságra, az emberek boldog és nyugodt életre vágytak. Szerintem, talán ez nektek is tetszik. Amikor ezek történtek, nagyjából annyi idős lehettem, mint most jutok. Ország elpusztított hidájának helyreállítása gyors ütemben folyik. Az újjáépítés munkálataiból a honvédség is kiveszi a részét. Munkájuk eredményeként 15 szemtes és nagyobb önkületet hídjai nem sokára újra beállíthatók az ország vérkeringésébe. Az országot megszálló szovjet csapatok segítségével azonban olyan emberek kerültek hatalomra, akik rútul becsapták a népet. Függetlenséget, szabadságot, jólétet hirdettek, de valójában zsarnokság nyomorította az embereket. A falusi emberektől elvették a festményeiket, állataikat. A városi munkásoknak igen nehéz volt a megjelenésük. Az értelmiség nem mondhatott igazat. Aki az igazságtalan rendszer ellen szót emelt, azt megfélemlítették, vagy elvették a szabadságát, börtönbe csukták. Egy mondat a zsarnokságról. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van, nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a varrató szobákban, nem csak az éjszakában kiálló gyorszabában. Ott zsarnokság van, nem csak a füst sötéten, hogogó vádbeszédben, benismerésben, rabok fal morzenyében, nem csak a bíró hűvös ítéletében, bűnös. Ott zsarnokság van,
nem csak a katonásan pattogtatott vigyázban, tűzben, a dobolásban és abban, ahogy a hullát göbörbe húzzák, nem csak a titkon félig nyílt ajtón ilyetten besuttogott hidegben, a száj elé hulltan pisztjelző ujjban, ott zsarnokság van, nem csak a rács szilárdan fölrakott arcvonásban, se rácsban már szótlan vergődő jajsikolyban, a csöndet növelő néma könnyek zuhatagában, kimerett szemmogárban, ott zsarnokság van, nem csak a talpra által harsogott éljenekben, hurrákban, énekekben. Aznap, amikor kitört a forradalom, elhatároztam, hogy naplót írok. Szerettem volna mindent feljegyezni. Már több éve, hogy olvasom ezt a naplót, de ma újra előkerestem. Mesélj nekünk még naplóba. Tisztán emlékszem, mintha csak tegnap lett volna. 23-án a nap rendesen kezdődött. Folyt a megszokott mindennapi élet. Utána Mikivel egy Dohány utcai trafikban rágógumit akartunk venni, de nem lehetett kapni. Az iskolában az óra a mértan rendesen telt. Orosz órán ötösre feleltem. Harmadik órára tanárnő később. Gyerekek, tudjátok, hogy nem szokásom késni, de most olyan dolgok történnek a városban, amiről nektek is tudnotok kell. A Corbin elét egy autóból röp cégulákat szóltak. Egyet fölvettem és legépeltem. Szeretném, ha most nagyon figyelnétek. Felolvasom nektek. Vonják ki a szovjet csapatokat! Nagy Imre alakítson kormány! Vonják felelősségre Rákosit! Általános, egyenlő, titkos választásokat több pártos! Bocsássák szabadon az ártatlanul elítélteket! Szállítsák haza a Szovjetunióba hurcolt foglyokat! Teljes véleményi szólásszabadságot, szabad rádió. Távolítsák el a Sztálin szobrot, helyére 1848-49-es emlékmű kerüljön. Új nemzeti jellegű címe. A katonáknak úgy, a magyar hagyományoknak megfelelően jelent el. Március 15-e legyen nemzetünnek, október 6-a nemzeti gyártinek és tanítási színe. A közép és a főiskolai tanulók hatalmas ügyet is rendeznek a bent szobornál. De kérek benneteket, itt ne menjetek a tömeggel, mert a szabadon felül már is óriási zűrzavar van. Nagypapa, már egy csomó dolgot nem értek. Mi az a szabad még? Egy napilap, a Népszabadság előtt. 23-án a forradalmára ide töltek be, és itt nyomtatták el külön cédulájukat. Hihetetlen, hogy 65 évvel ezelőtt ennyi minden más. Orosztal mondtatok, és délután is jártatok iskolába. És nem lehetett a tanulmányokat venni. Bizony, és egy másik ország, a Szovjetunió irányítása alatt szenvedett a magyar nép. Folytatom a felolvasást? Igen, kezdődött a tárgyatörténet. Az óra végén kinéztünk az ablakon, és láttuk, hogy a Szabad Nép székházától csaknem a mi házunkig, az egész utca szélességét elfoglalva áll a tömeg. Az utolsó két óra már nem telt rendesen. Mindenki erről beszélt, és nem nagyon figyelt a tanításra. Szünetben az alkotmánytan könyveinkből kitéptük a címereket, és a táblára óriási Kossuth címet rajzoltunk. Mert olyanokat éltünk meg,
amire ma sincs ige, amit mi átéltünk, emberek, amit nem érthet, aki nem érte meg, amire ma sincs szó, s tán nem is lehet már, csak zene, zene, zene. Ami megtörtént ezen az őszó, azt nem felejthetjük el. Minden percét a szívemben vőzöm, és titkolom, hogyha kell. Míg az arcod láthatom én, míg a kezed nyújtott felé, ez a hosszú ősz még az enyém. Legyen úgy, legyen úgy, ahogy eltalált a sorsunk. Solomán, Solomán, ahogy akkor együtt voltunk. Hát legyen úgy, legyen úgy, ha máshogy nem legyen. A parlamentnél és a város több pontján is hatalmas tüntetés van. Az András úton végig hatalmas tömeg vonul, és jelszavakat kiabál. A szabad nép előtt egy ember az úton tetejéről beszél, és sok ember hallgatja. Sokszor elhangzik az éjjel felkiáltás. Szovjet csapat, menjen haza! Szálljunk Zoltán, menjen haza! Úgy van! Úgy van! Megtengerünk, nem tengerünk! Úgy van! Úgy van! Rákosinak kötelen! Úgy van! Úgy van! Nagy Imrét a kormányba! Rákosít a Dunába! Úgy van! Úgy van! Függetlenség, szabadság! Ez a magyar kívánság! Éjjel! Tavasz után itt az őszöd veled harcol, minden ősöd az elnyomottakból. Így lesznek a ősöd, élőnek súg, titkot a hold. Az elkeseredés, a szabadságvágy az 1956. október 23-ai felvonulással kezdődött, és a magyar forradalomhoz vezetett. Fegyveres harc kezdődött a budapesti utcákon, folyt a drága magyar vér. Az AVH emberei könyvfakasztó bombákat dobtak a tüntetők közé. Nem sokára úgy hallottam, mintha valamit leesett volna. Az AVH-sok a tüntetők közé. Sok ember elesett, többször elhangzott a gyilkosok kiáltás. A tüntetők pedig betöltek a laktanyába, és a szerzett fegyverekkel viszonozták az AVH-sok ölését. Csak hamar hatalmas tűzharc kerekedett. Egész éjszaka folyt a harc. Reggel gépuskarapogásra ébredtem.
eszembe jut. Tisztán látom, olykor mégis a szomszéd nagyfiú szombat este jött hívás után, s mélyre húzott fájt baladán. Nem gondoltam, hogy életemben még eszembe jut, mégis hallom, ott csusogva a szomszéd nagyfiú, azt csusogja, hol érkeznek. S félre néz a lakók közül, melyik hallja meg. A Korvin közben összegyűltek rég a nagyfiú, fegyvert fogtak egy-két százan, nem volt más kiú. Ők voltak a Korvin közjeg. Félre nézem, hogy ki hallja meg. Fegyver fogtak régen egyszer, mint a nagyfiú, s összegyűltek Korvin közbe, nem volt más kiú. Árvát voltak, úgy, mint te meg én. Senki voltak, úgy, mint te meg én. Délután anyukám nővérei, Jucika és Rózsika jöttek át hozzám. Jucika nemzet szín feketével eltöltött kokárdát tűzött a kabátjára. Anyukám nekem is csinált ilyen kokárdát. Én szavam még hősöket sose dicsérhetett. Köszöntelek, szabadság hősök! Virágos után 107 évre harcotok végre győzött. Emberevő bálvány előtt kellett mormolnunk monoton imádni, s zennünk kellett, de szép, de jó, míg elhordták kenyerünk, míg megmérgezték a borunk. A köd már fosztik, visszanézve az ember csodálkozni kezd. Szalamandrák, vagy mik vagyunk mi, hogy 10 évig kibírtuk ezt? Később kimentünk a körútra, mert már nem volt akkor lövöldözés. Mintha megváltozott volna a világ. Nincs oly ház, mely ne kapott volna lövést. Az utcán téglák, felszerelt kövek lebegtek. A Rákóczi téren össze-vissza tört villamos volt, és egy kiégett autó felborított roncsa. A szabad nép összes könyvét elégették. Valami kopácsolásra lettünk figyelmesek, ahogy közelebb mentünk. Láttuk, hogy a Sztálin szobrot hatalmas kőtölő karabácsokkal veszik szét. A szabad nép és a bank tetejéről leszették a vörös csillagot. Beszélték, hogy Nagy Imrét megválasztották miniszterelnökként. Századszor élem át, nem értem miért, tényleg nem értem, miért nem lépem át. Hidd el, láttam a háborút,
egyébként megindították a támadást a forradalom ellen. A felkelőktől való tisztogatásra szovjet alakulatokat vetettek be. Szovjet tankok vonultak a forradalmárok ellen. Nem sokkal később Nagy Imre rádión keresztül értesítette a lakosságot. Egyszer csak a rádió elhallgatott, és nem szólalt meg újra. Megszakadt az összeköttetés. Később okokán kifogott valami külföldi rádióállomás, amely bemondta, hogy a szovjetek letartóztatták Nagy Imrét, és elfoglalták a parlamentet. A szovjet tankok túlerejével szemben a bátor ifjúság és a forradalmárok elbuktak. Az 1956-os októberi forradalmat vérbe folytották, a magyar szabadságharc összeomlott. Novemberben itt esküdszettek, gyaláztak törvényt, tiportak jogot. Novemberben vörössel, vérrel, a mágia lobogott. Novemberben erőszak vágott, gumibot tépett, börtön kacagott. Novemberben homlokunkra égettek és ünnepelt. Novemberben sírnak az utcák, novemberben sírnak az emberek. Novemberben könnyek köszöntik az elesetteket. Novemberben csend van. Temető, fejfa, virág és kereszt. Novemberben az álmodó rög itt tart, és nem ereszt. A városban, a középületek előtt és az utcákon végig orosz tankok sorakoznak. Napok óta nem engedik be a Budapestre érkező vörös keresztes szárnyú mennyire. Pesten 30 ezer sebesült ellátásáról kell gondoskodni. A város siralmas képest mutat. Mindenhol a pusztítás nyomai látszottak. Itthol mindenki éhes. Édesapám nagyon kedvelem. Verje meg az Isten! Veretlenre hagyja, ki lobogó hitünket lábbal tiporta, s az idegen fegyvert ölésünkre hozta. Túl szép álom volt függetlennek lenni. Kaptunk helyette olyan terrort, amilyen még nem volt. Az emberek fejvesztve fognak menekülni az országból. Anyunak Fekete Rózsi néni mondta, hogy az ő fia is kimegy New Yorkba az apjához. Az üzemteherautójával mentek ki a határ közeléig. Onnan jó darabig hason csúszva kellett menniük, mert fényszogóztak. Mikor elérték a határt, rohanni kezdtek, míg megláttak egy házat, melybe betettek. Ezt a házat a magyar menekülteknek tartották. Thank you.
30 év telt el, amíg az új nemzeték jogokat kért, követelt magának. 1989. október 23-án, 33 évvel a forradalom évfordulóját követően, az országház előtt kikiáltották a Magyar Köztársaságot. Ma már nincsenek megszálló csapatok országunkban, hazánk szabad és független. Ti pedig öltöztessétek szíveteket ünneplőbe, és emlékezzetek meg mindazokra, akik október 23-án életüket adták a nemzet szabadságáért. Megemlékezés az intézmény kápolnájában egy imádsággal vette kezdetét. Most itt a rendezvény végén, az aulában, a szózat elhangzását megelőzően imádsággal zárunk, közös imádsággal, melyhez nagy tisztelettel szólítom Nalanyi Zoltán barokkos urat. Hálát adok a jó Istennek, ennek a népnek, minden nagy pillanatáért és minden nagy keresztjéért. Sok nagy keresztünk volt, az egyik 1956. október 23-án. Ez a nép büszkén viseli a keresztjeit, mert ezek nem engednek bennünket feledni. Azok, akik valami egészen más dolgot akarnak ránk erőltetni, mint amit a Jóisten adott nekünk, azok nem tudnak emlékezni ilyen keresztekre. Tőlünk nyugatabbra nem tudnak emlékezni a tatárra, a törökre, a szovjet elnyomásra. A magyar nép keresztjei megtartanak bennünket abban a rendben, amit a Jóisten ad az embernek. Nagymamám, Isten nyugtassa, gyakran azt mondta, hogy a kutya is jó módjába vész meg. Hát úgy tűnik, hogy a világ nagyobb része jó módjában nem tudja, mit tenni. De akinek vannak keresztjei, az tud emlékezni. Az tudja, honnan jött, mit áldozott, mit hordozott, és tudja, hogy mit nem akar soha többé. Furcsa az emlékezet, furcsán emlékeznek egyesek, mert milyen furcsa, hogy a hóhérok együtt ünnepelnek az áldozatokkal, a szemkilövetők ugyanazt ünneplik, mint azok, akik annak idején keservesen megszenvedték. Ezeket a napokat, ezeket az ünnepeket. Soha ne adja a Jóisten, hogy felejtsünk, mert aki felejt, az önmagát is elveszti. Hálát adok a Jóistennek, ennek a népnek minden nagy pillanatáért, minden nagy keresztjéért, azért, hogy ebben a hatalmas világban én magam is magyarra születettem. Atyának és fiúnak és Szentlélek nevében amen. Mi atyám, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, mert így az ország, a hatalom és a dicsőség
Atya és Fiú és Szent Lélek, most és mindenkor, és örökkön örökké. Amen. Tisztelt ünneplők! Én tisztelettel megkérem Önöket, hogy a szózat elhangzását követően az intézmény előtt álló korhőoltó mögött felsorakozva, fáklyával a kézben, vonuljunk át együtt a Vasvári pályára, ahol a városi emlékező műsor koszorúzással ér véget. Kérem Önöket, hallgassuk, és énekeljük együtt a szózatot. Hallom majd szavat, egy-egy dobban a szív, s benne
Jobbágy Károly a rádió mellett. Rólunk beszélnek minden nyelven, sikong az éter és csodál. Dávid harcol Góliát ellen, népmilliók aggódva nézik, hányan indulnak halni még, s küldi a nép ifjú vitézit. Fiatalok, míg alig éltek, s füttyöngő golyók hangjai közt támadnak neki a privéknek. Nem akartunk híresek lenni, ilyen áron meg semmiképp, hisz bánatunk már végtelennyi. De nekünk mindig az jutott, hogy a világ minket csodáljon, s fiaink kapják a golyót. Kint ágyuszol, gyors lövés pattan. A falról Petőfi figyel, ahogy járkálok egymagamban. Így járkált ő is, átkozódva. Európa újra csendes, csak minket húz a sors karóba, csak minket öl 100 év után is ugyanaz, aki hajdan ölt. Hogy hányan hullunk, sose számít. Mások csodálják bátorságunk, mi meg naponta meghalunk, dzsida s golyó veri át hátunk, de megmutatjuk a világnak, hogy mikor mindenki lapul, s csak a rádió kiabálnak, mint akinek már mindenképpen minden mindegy. Hát életet adunk szabadságért cserébe. És ha a sors minket így büntet, mert hogy tűrtünk 10 éven át, felmutatjuk véres fejünket, s tudjuk, hogy mindent megbocsát. Tisztelt ünneplő közösség, tisztelt hajdúdorogiak, kedves fiatalok! A letiprásban is győzedelmes 1956-os forradalmunk 65. évfordulóján főhajtással emlékezünk meg hőseinkről, mártírjainkról. Jobbágy Károly költő megrendítő, múltat megidéző gondolatait Simon Kristóf, a Szent Bazil görögkatolikus általános iskola 8. A-osztályos tanulójának előadásában hallottuk. Felkészítő tanára Bencéni Mátyási Katalin. Most tisztelettel felkérem Horváth Zoltán polgármester urat az emlékkőhöz kihelyezett mécses gyertyójának meggyújtására. Lobbanjon a lánga hősökért, akik önként adták életüket a nemzet szabadságáért. A mártírokért, akik az 56-os magyar forradalmat és szabadságharcot bukása ellenére is dicsőségbe emelték. Tisztelt emlékezők! A felnövekvő nemzedéknek feladata és kötelessége az 1956-os eseményekre emlékezni, mert bár jeltelen sírba, embertelen módon szöges dróttal összekötözve, arccal a föld felé fordítva temették el, mégis feltámadt. 56 szelleme itt van közöttünk, ma is. És itt vannak azok is, akik hitet tesznek mellette újra és újra. Tegyük teljessé az emlékezés és tiszteletadás pillanatát, és helyezzük el koszorúinkat, virágainkat az 56-os emlékkőnél. Elsőként Hajdúdorogváros önkormányzata és a polgármesteri hivatal nevében az emlékezés virágait az emlékkőnél elhelyezi Horváth Zoltán polgármester úr és dr. Nagy Nándor jegyző. Thank you.
az emlékezés virágait elhelyezi dr. Tibaj István, a Hajdú-Bihar megyei 6. számú országgyűlési egyéni választókerület képviselője. Hajdú-Bihar megyei kormányhivatal, Hajdú-Böszörményi járási hivatal nevében koszorút helyez el dr. Ficsor László, a járási hivatal vezetője. Dorogi rendőrös nevében az emlékezés koszorúját az emlékkőnél elhelyezi Tardi Sándor, rendőrszázados, megbízott őrsparancsnok úr. Hajdú-Dorogváros Roma Nemzetiségi Önkormányzata nevében koszorút helyeznek el Balog Gábor Sándorné elnökasszony, Balog Csaba Károly elnökhelyettes és Budai János diakónus. A hajdúdorogi görögkatolikus egyházközség, valamint a Szent Bazil görögkatolikus óvoda, általános iskola, gimnázium, technikum, szakképző iskola, készségfejlesztő iskola és kollégium nevében az emlékezés virágait az emlékkőnél elhelyezik Dalanis Zoltán parókus, Vég Attila igazgató úr, Kisné Dalanics Ildikó tag intézményvezető asszony és Nyalka Márta igazgató helyettes. A hajdúdorogi római katolikus egyház nevében az emlékezés virágait elhelyezi Sári Imréné és Oscsendáné Váradi Mária, az egyházközség képviselőtestületének tagjai. A hajdúdorogi református egyházközség nevében az emlékezés koszorúját elhelyezi Vladár Sándor lelkipásztor, valamint Major Olivér presbiter. A hajdúdorogi egyesített napközi otthonos óvodák, valamint Hajdúdorog városi önkormányzati képviselőtestület gazdasági műszaki ellátói szolgáltató szervezet nevében az emlékezés virágait elhelyezi Sebők Ildikó intézményvezető asszony és Szopó Tibor GAMESZ vezető. A Hajdú-Böszörményi Tankerületi Központ nevében
az emlékezés koszorúját az 1956-os emlékkőhöz elhelyezi Mislovics Andrea, a Hajdúdorogi Móra Ferenc Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola köznevelési intézményvezető helyettese, valamint Hajdú Tibor Attila, a dr. Molnár István egységes gyógypedagógiai módszertani intézmény Kalkuttai Terézanya tagintézményének vezetője. A Görög Demeter Művelődési Ház nevében a tiszteletadás koszorúját elhelyezik Nagyhajú Sándorné közművelődési szakember és Gulyás Attila múzeológus. A Mészáros Károly Városi Könyvtár, valamint a Honismereti és Városvédő Egyesület nevében az emlékezés virágait elhelyezi Jeles Erzsébet intézményvezető asszony és Mudráni Szilágyi Ilona az egyesület elnökasszonya. Dorogi Család és Gyermekjóléti Szolgálat, valamint a Görög Péter Szociális Központ nevében az emlékezés virágait elhelyezik Béres Nélőrinc Erzsébet intézményvezetőasszony és Gurbánné Nyalka Erzsébet igazgatóasszony. A Magyar Szocialista Párt Hajdúdorogi Szervezete nevében koszorút elhelyezi Csige Tamás, az MSZP megyei választmány elnöke, és Fogácsás György, a helyi szervezet elnöke. Alapítvány és a Hajdú Sansz Humán Szolgáltató Non-Profit Kft. Nevében az emlékezés virágait elhelyezi dr. Szabóné Vokis Edina elnökasszony, dr. Szabó Tamás, a Kft. Ügyvezetője és Szabó Loretta általános iskolai tanuló. Isten szülő oltalma görögkatolikus szociális szolgáltató központ nevében a kegyelet virágait elhelyezik Kis Gabriella szociális munkás, Szabó Ferencné vezetőápoló, valamint az intézményben ellátott lakók képviseletében Bakos Gyula. A Hajdúdorogi Apák Egyesülete nevében az emlékezés koszorúját elhelyezik Rehó Attila és Simon Mihály, az Egyesület elnökségének tagjai. Az Egyetértés Kóp Zrt. Nevében az emlékezés koszorúját elhelyezi Daruti Borné, kereskedelmi ügyintéző, és Pálóci Péter, az ABC Áruház volt vezetője.
A Hajdúdorogi 2002 építőipari Kft. Nevében koszorút helyeznek el Kántorné Anca Anikó és Kökényesiné Zovát Ágnes, a Kft. Dolgozói. Tisztelt ünneplők, kedves emlékezők, kedves fiatalok! A szervezők nevében nagy tisztelettel megköszönöm kedves mindnyájuknak, hogy jelenlétükkel a városi rendezvényt megtisztelték, és kívánok továbbra is önöknek nagyon szép estét. Kérem önöket, hallgassuk és énekeljük meg együtt a szózatot.